És ez a harmadik esemény, amelyre ti itt most megjelentetek, ez az evilági zenekarnak a koncertje, a koncertnek a neve, ugye Dalok a koncert. Isten hozott tehát erre a koncertre. Mondanék néhány szót az együttesről, de gondolom majd ők is fognak magukról mondani. Az evilági együttes egy sepsiszentgyörgyi formáció, ahol a zenészek nem főállásúak, lehetőségeik és idejük szerint rugalmasan dolgoznak együtt. Nagyon fontos számukra, hogy élő muzsikát, azaz hangszerekből és nem számítógépből kicsalogatott hangot szolgáltassanak meg. Leginkább itthon Székelyföldön, Erdélyben koncerteznek, ezt tekintik feladatuknak, és ezt komolyan is gondolják, írják róla az interneten, vagy írja róluk az interneten valaki. A mondóka és a dalszavak összeillesztéséből született a Dalóka, amely koncerten most részt vehetünk, amelyet az evilági együttes második lemezének is a neve. Én tovább most itt nem is papolok, mindenki érezze jól magát, a gyerekeknek és mindenkinek mondom, lehet tapsolni, lehet táncolni, lehet énekelni, és vissza is lehet tapsolni majd, hogyha valami nagyon tetszik. Érezzétek jól magatokat, mindenkinek jó mulatás, és akkor következzen az evilági zenekar és a Dalok a koncert. Nagyon szépen köszönjük a felvezetőt, szeretettel köszöntünk benneteket. Nagy-nagy meglepetés és jó érzés látni, hogy mennyien összegyűltetek, mennyien összegyűltünk. Ahogy elhangzott, Sepsiszentgyörgyről érkeztünk, második lemezünk dalaiból válogattunk, ez a Dalóka című, mely Varró Dániel jelenleg is élő, tehát kortárs budapesti költő mondókáira építkezik. Ezeket a mondókákat az ő kis gyermekének írta, aki legalább olyan aranyos, amilyennek ti vagytok, és meggyőződésünk az, hogy ezen kis mondókákat a ti életetekbe is be lehet csempészni, fel fogjátok ismerni azt, hogy esetleg különböző helyzetekben a szülők és ti is hogyan viselkedtetek, hogyan reagáltatok. Mielőtt belekezdenénk a zenebonálásba, mutatunk egy ilyen mondókát, és akkor lesz egy kép arról, hogy milyen stílusban is fognak ezek a kis mondókák elhangzani. Tiltogató. Pici fiam, ne bömbölj, nem kaphatsz a sörömből. Csak a fölnőttek igazság, nincs a földön igazság. Nem a tiéd a kávé, hanem sajnos apádi. 2 évtized kábésodsz, aztán te is kávézhatsz. Ne kattints az egérrel, ne nyújj föl és ne érd el. Hiába, hogy épp eszhetsz, majd ha megnősz, képezhetsz. Tigi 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 ráj, tumbulipi, diridám. Tangolere che, hai se bene con la fizi schilado. Demka, kellalló. És most kezdődik a koncert. Úgy kezdjük a koncertet, ahogy a ti életetek is, a miénk is kezdődött a csoda születésével. Hát ki vagy te? Embriócska? Benti Luisa? Vagy Benti Jóska? Mutasd, mit van, mert ez minket érdekelne. Némileg bögdösésre, viszlatásra forgolódó kis babácska. Tárd fel titkod itt az undok, ultra hangos néninek.
nincsen, megmutatta. Megmutatta? Hol mutatja? Nicsak. Takarít a forrán, bár pici bacillust kilakoltatol, bár pici bacillus vagy csak a por. Tüsz, tüsz, prüsz, prüsz, takarít a for, bár pici bacillus vagy csak a por. Tüsz, tüsz, prüsz, prüsz, takarít a for. Egy tüsz! Még kettő lesz. És egy utolsó nagyon! Lesztek nektek bacillusok! Nagyon szép volt. Látjuk, hogy nem csak tapsolni szerettek, nem csak kiabálni szerettek, kíváncsiak vagyunk, hogy éneklésre hogy álltok. Köszönjétek szépen, nagyon jól láttam a reakciót. Azt fogjuk kérdezni a dalban tőletek, hogy miért van két kis lábúj közt köz? És valaki tudja választ, hogy miért van? Nem. Nem jutott ide ez a muzsika még el. Nem baj, mert ezek után másképp lesz. Elvárjuk akkor, tehát megkérdezzük, hogy miért van két kis lábúj közt köz, és ti azt fogjátok válaszolni rá. Ott lakik a lábúj köz szösz. Találkoztatok már Szösz nénivel? Igen, mi is szoktunk. Esténként, mikor fürödözünk a kádba, hogy megnézzük a lábújközeinket. Egyszer annyian oda gyűjnek, és hiába kergetjük őket, mindig visszajönnek, mert az egy nagyon jó hely, nekik szeretik. Ott, és a választ majd. Ott lakik a lábújközszösz. Ott lakik a lábújközszösz. Na még egy pár szó. Ott lakik a lábújközszösz. Fel a Gyimesi hegyekbe s vissza. Ott lakik a lábújközszösz. Még 8 szó. Ott lakik... Tudod mire van a száj, hogy vidáman kajabálj? Miért van szükség babahasra, hogy a fotel mosogassa? Na, miért van két kis lábúj közt főször? Kérdezzük még egyszer, hogy miért van két kis lábúj közt főször? Hát ti nem csak csodálatosan kiabáltok, de még csodálatosabban énekeltek, és köszönjük ezt a kis élményt, amit nyújtotok. Következőkben kicsit vissza fogunk csendesedni, de azelőtt még... hanem aktívan itt vagyunk és kiabálunk, mert most szabad. Aztán mentek iskolába, ott nem szabad. Itt szabad, akkor kiabálsz. Iskolában nem szabad, nem kiabálsz. Figyelj, először jé, utána jó. Ezt a hangerőt. Bemegyek a színpad alá. Nagyon jó, nagyon jó. Még egyszer előről, na megleptetek.
Arról volt szó, hogy rövid. Nem fél kilométer, csak néhány centiméter. Na figyelj még egyszer. Előről. Azt a hét meg a nyolcát. Valaki, hogy lemarad? Valakinél beakadt ez a jé, és fél órán keresztül fog menni? Nem baj, jó lesz ez nekünk. Harmadikra az fog jönni, hogy mind a kettőt egymás után. Egy hosszabb dallamot fogok itten produkálni, és azt kell, hogy jé, jó, próbálj csak meg így együtt. 3 és... De ez is nagyon rövid, mert a nota az jó tempós lesz, és nem az időtök levegőt venni, hogyha így elnyújtjátok. Jön előről, először jé, után jó, harmadikra jé, jó, figyelsz! Simogatni a cicát! Tüzelni könnyen! Következő dalban fejezzük a kérdést, folyamatosan kérdezünk, nagyon kíváncsiak vagyok. Szerintetek? Vonalzóságon egy kis feltűnő. Hintadóról földre esni, katonadolog, vagy kell sírni, ünnökni? Azt mondják, hogy a fiúk a vidézet sírtok még, mikor nem megy orvoshoz. Nem, azt mondják, hogy most már egy katonadolog, hát semmi sír, azt jelenti. Tehát gyerekorvost fölkeresni, milyen jól értitek, amiket mondunk. Tovább megyek. A cicától egy torkolás. Játszótéren eltapnyolás. Hangyagultba tenyerelni. Tükrös ajtót lefejelni. Ez mind katonadolog. Várjuk a válaszokat a lótából. Rendben? Hát mertél volna más mondani. Na szóval, katonadolog. Még mielőtt elénekelik a legutolsó dalt és ti visszatapsoljátok, el szeretném mondani, és még egyszer meg szeretném köszönni a pedagógusoknak, tanítóbácsiknak, óvónéniknek, hogy elhoztak titeket. Egy nagy tapsot nekik, halán hagyjuk már megköszönni. És akkor megköszönjük a támogatóknak. Támogatta a Hargita megye tanácsa ezt a rendezvényt, a község polgármesteri hivatala és a Hargita megyei kulturális központ. Nagy tapsot neki! És megköszönjük az Elilári zenekarnak, hogy eljöttek Ines középútra, és majd ezután csak tapsal köszönjük meg neki. Köszönjük szépen! Az igazsághoz hozzátartozik az, hogy az elmúlt
közel 2 évben nagyon sok helyen megfordultunk, de ilyen népes gyerekseregnek talán csak egyszer játszottunk Balánbányán. Ezt az élményt szeretném ezzel a csoda műszerrel megörökíteni egy integetés formában. Ha csatlakoztok, akkor hazavinnék emlékbe ilyen formán. Nevetős az április, ugyanakkor átköszönöm. Trillálom, trillálom, trillá, trillálom. Elköszön a december, integes a kezeddel. Tibi bácsi is integes a kezeddel. Így van. Integes a másik kezeddel. Integes mindkét kezeddel, s az egyik lábaddal, s mindkét lábaddal. Már nektek könnyű, na inkább énekeljük, azt mondja. Trillálom, trillálom, trillá, trillálom, trillálom.